Két hülye között a hülyeség mi. De hogyha három Mi lenne, lett? hát akkor három között menne. Hát akkor sajnos a Daninak le kell frissíteni az R6-ot. Akinek? Daninak. Ja. De neki is jönnie kell a versenyre amúgy. Ha egyáltalán Azért fogunk tudni menni. fogunk tudni menni, mert már foglaltam lobby helyet. Ja, igen? Csak annyi, hogy majd neked kell indítani a meccset, mert te vagy a líder. Milyen líder? Hát a csapatkapitány. Ja, igen. Mert kellett választani csapatkapitányt, és az, aki nevez, az nem lehet a csapatkapitány. Na, és akkor engem választottál, mi? Mhm. Ne bannolják Emeraldot. Jó. Emerald az az, geci, ez az. Most bedurranok, geci. Pajzsos kutya fasza, megállíthatatlan. Hát geci, én még mindig bannolva vagyok. Ha, én már nem. Na majd mindjárt változtatunk ezen. Ha! Deployed. Mondjuk ezt nem kéne. Ah, de. Azért de. Itt tuti be fog jönni egy, ezt most mondom. Ha nem, akkor a bazsi meleg. Bazeg nem jött be senki. Miért kell árulkodni? Nem árulkodok én. Nem a fasznak. Jó, Erről vagy híres. kuss egy picit. Agonnal a mosógép is tovább. Ez a kedvenc zeném. Milyen negeci, hogyha kapnád a lövést a patkányomon? Ezek hívnak a cégesen, bazsi. Én meghaltam amúgy. Passzolod? Geci, 1v5. Öh, Miért nem haltál meg, geci fejű? Hát de hogy lehettek ilyen balfaszok, hogy meghaltok? Jó, mondjuk én is meghaltam, de most ezt nem kell nézni, geci. Hát ez hihetetlen amúgy, bazd meg. Demon. Demons. Jó, akkor basszuk ki Fuse-t. Annyi eszetek van, geci, mint egy marék molylepkének. De esküszöm, bazd meg. Érted? Azt a karaktert basszuk ki tényleg, amelyik semmit nem tud csinálni konkrétan. Fú, de fogyatékosak vagytok. Oh. de most mi bajod van, geci? Hát azért lett kibaszva a Fuse, hogy azok ne tudjanak ránk robbantani semmit, bazd meg. De épp ez az, hogy ezen a pályán nem is tudott volna. Na mindegy. Fasz nyomorékok. Ó. Édes Isten. Valaki basszon szájba.
De úgy, hogy ne kelljek fel, bazzon. Most így bazeg legubbasztok ide. Na jó, nem. Hova a gecibe tegyem ezt az armor faszt? Ide lerakom az út közepére. Hm. Jó van, ezen meg nincs recoil legalább. A faszom. De ez mi a geci? Nem tudom, bocs, Kapatmány. de hogyha ortibálsz, akkor én sem fogom tudni. Hát ez hihetetlen amúgy. Vágod? Ott áll, bazd meg és néz, mint egy tejbetök, bazd meg. Nézd, mit csinálsz, hülye nyomolék. Jézusom, geci. Hát ez rendesen fight volt. Fight. Nem beszélni se tudok, gecik. Ez rendesen fight végignézni, bazd meg. Nem csak neked. Vágod, ott két karaktert basztuk ki, vagy hát bannoltattuk ki, akik az előző Ide figyelj, bazd meg! Ez mi vajon van? Semmi. Szób le, az a bajom. Szoblete? Kösz ki vagyom. Miért vagy vele milyen? Hát most milyen? Bazd meg. Beszélj úgy, mint egy autista. Köszi. Nincs mit. Mikor fizetett ki? Nincs pénzem. Egyből gondoltam. Remélem, geci hátba basznak amúgy. Remélem úgy hátba basznak, mint annó öreganyám a zéval. Hopp, ketten bejöttek alul. Mi a fasz? A kurva anyádat, baggeci! Körbehúgyoztam a fejét, vágod? Lépcső.
Mindegy. De... Itt mi volt az elképzelés? Vágod a Buck, bazd meg végignézte, érted, végignézte, hogy leugrik mellette a csapattársunk és lelövi a Buck csapattársát. Utána a Doc úgy dönt ráugrik Buckra, és ezt meg lenokkolják. Azt a kurva! Jézusom, te! De kár, hogy ezt végignéztem, bassz. Na jó, mint basszunk ki kavérát. Nitski 64. Ja bocs, X Nitski 64. Visszajött. Mit történt? Nem kibasszák észre, bazd meg az anyádat. Mondom a bazilon Leonna, ja. Én meg akkor vagyok fikával, és mindenkit kifikázok, értem? Van hajnali 1 óra. Flösböng, ahogy Bartos mondaná. Flös. Templom Szent Eledel. De azaz. Húsvét ünnepén Szent Eledel templom. Csicska. Kalóriabomba. Hát ez tök szuper, bazd meg, hogy 8 év mire beszkenneli annak a gyökérnek, gecinek a pofáját. Ezt nem tudom ki találta ki, de végezhette volna inkább egy zsebkendőbe amúgy. Geci. Vagy éppen Újra a... buzi skinje volt ezért. Vagy éppen az WC csészében végezhette volna. Nekem mindegy, bazd meg, csak vérik A van. Pantérdén. Nem mondjuk, az sok sikert. Aha, persze. Most adjál is shield. Most ez kijött, vagy mi a fasz? Itt volt az ajtóban. Vágod, meg se találtuk geci ezért, de már tudjuk hol van. De geci sok eszetek van amúgy. Aha. Aha, abba bele is néztem. Tök szuper volt. Fedezzé. Attól is függ, hol vagy. Hogy itt egy gyereknek olyan szép hedit leosztottam, bazd meg. Ez most komoly, Itt van bazd kint, meg! geci! Remélem ő is Mekkora megdöglik csicskát, amúgy. bazd meg. Még él? Úristen! Jézus Krisztus! Képes volt leszedni, de aranyos. Hát, hogy a rák nem vitte el a nyelvét ennek a köcsögnek, bazeget. Mire való? Milyen fasznak jött amúgy ki? Azért, mert ilyenkor mindig kijönnek, mert örülnek, hogy bazd meg nem a kibaszott anyja hátán végezte a gyerek, és
Ugye faszom. Úgy dönt kijön. Ezt mi a kurva anyámat bandoljak? Dokkot. Fuse. Hát... amúgy ez a pika ez jó volt. Szóval menjünk még egy tikát. Jelentem top 1, top 1, top 1, top 1. Bugyulu bugyulu. Bugyulu bugyulu. Mondjál már egy viccet. Dobd már fel a kedvemet. Kilógos liccer. Az a baj, ez olyan fáradt vagyok, hogy már vicces. Akkor mondok még egyet. Csiribú. Kukorica van a hajadban. Viccesebbet mondjál, légy szíves. Mondd, hogy medve. A faszomat vedd be. Ez kurva vicces volt. Hú, Dávidot beleszopottam ezzel kapcsolatban, geci. Úristen. Mikor legutóbb neked mondtam, hogy mondd, hogy medve, megszólalt a Dávid, hogy medve. Mondom, faszát vedd be. Vigyázz, kinéz, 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 vigyázz. Az a büdös homokos geci. Aha. Tartja az ablakot a puzi. Most már nem fogja. Bazd meg. Csomani gyereket beflesseltem, azt itt át mellettem. De mi a geciért nem kapja? Fú. Köszi. Hát van még. Bazd meg, ez a bolond fasz már megdöglött. Érted? Felveszi a bombát, hogy majd ő itt a nagy Jani. Ő itt a Jani, érted? Az szép volt. Mi a fasznak van ennek pajzsa, bazd meg? Nem tudom, de ez volt a csöl. Látod mekkora volt ez a csöl? De valahol spotolnak engem is, kurva ideges. Ez az egyik megölt a csapattársát, szóval... Igazából király. Jó van? Ja, hogy ketten élünk. Ez tök szuper. Healing up. Jó, hát most... Nincs vesztenivalónk. Ott a budi. Na, eddig jutottunk. Menjek előre? Tessék csak hagyni a geci, bejövök én. Itt van nálam. Megvan. Egy. Még van kettő. Ez a pajzsos patkány. Kurva anyádat, idióta faszopó, te rohadjon. Miért nem végezted volna apád hátán, te köcsög? Ez Ionát. Remélem jól írtam, de mindegy.
De én le fogom lőni game elején, hogyha nem dobja ki. Hát bazd meg, ez az 5. kör, vagy fast 6. És eddig 6/5 meghalt a bombával, érted? És mindig ezért szoptuk ki. Na jó, fast, mert a game elején nálam volt. És az enemy teamből írt egy gyilkér, vágod? Lent vannak megint ugyanott. De buta, Anyád! A fikával lehet olyat, hogyha nokkos vagy, akkor közel vagy hozzá, akkor fel tudsz szedni, anélkül, hogy oda menni fölszedni. Szkomgetsz. És ez ilyen durva dolog? Ah, mert én még ezt nem tudtam. Lehet, hogy csak analfabéta vagyok. Analfabéta. Mi van veled, Nicki Minaj? Jó, köszönöm, nem megyek inkább. De miért? Hogy a faszomban nem döglik meg? Majd ezt tudnám. Hát, ez hihetetlen. Hát, geci amúgy megöl a pali, érted? Szó szerint. Én a helyedben nem pékelgetnék oda. De te tudod. Úgy is már. De figyeld, fölvette bazd meg a bombát, és már megint elejtette, érted? A fogyatékos emberünk. És erről a lépcsőről rálátsz konyhára, hogyha úgy van. Az ilyen sebb hülye csapattársaink vannak, bazd meg, bazsi. Jézus Isten. Jó, igaz, hogy most téged néztelek, de most ne vedd magadra. Azt mondod, hogyha benézel, ott van benne Chase, vagy Crash, vagy mi a faszomnak, ugye kérnek a neve. Aha, Mi van? Pina, ez a Capcom volt. Hát ez meg fogyatékos szimplán. Ez meg szimplán fogyatékos, látja, hogy kijön, aztán abba adja a lövést. Édes Istenem. Hogy, hol kell kilépni a meccsből? Passzomat. Megy a drón, megy a drón. Már nem megy a drón, már nem megy. Az a szép, hogy mindenki az neki. Ezt bereinforszoljuk, vagy nem barikádozzuk, bocs. Az én kurva anyámat amúgy. Most egy pöpet összeszartom magam. Megszólalt a légfrissítő a fejem fölött. Ma mindes. Mindenkit az ijeszt meg a legjobban, ami a legkisebb dolog. Az egy... Ez hihetetlen. Sokszor szoktam megijedni a WC-n. Aha. Geci.
Általában amikor leülök. Mert Ja? akkor érzem, hogy hideg. Mi van? Általában akkor ijedek meg a legjobban a WC-n, Mert amikor érzem, leülsz, hogy a mert deszka hideg. hideg. Figyelj. De... Ha? Ezt valaki magyarázza már el nekem, hogy mi a faszom volt ez. Itt is bejött valaki, Vallam. de berobbantották az ajtót. Kurva anyádat, bazd meg. Ketten éltek. Ott a másik is, balra. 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 Ismétlen balra. Ott a feje, balra. Ott, len, fa. Nem? Ott volt, ott ment be, láttad? És most valószínűleg kiment. Defuse már, te patkány! Double kill, geci! Szép bazsi! Ó, Nem hogy, van csicska! hogy tapsoljak az acsimmal az arcodon, te köcsög. Jaj. Hú, ez nagyon csúnya volt. Úristen. Szép, szép, szép. Ez mind a két idióta rám futott, bazd meg. Oh, Azért majdnem is... úgy beszartam. Igen, és majdnem meg is döglöttél. Hát de figyelj, legalább Legalább nem. tartottam a picsáját a gyereknek. Mm. Mm. Hogy rászóltam, hogy defuse már, te patkány. Szép, szép, szép. Ó, Isten. Geci. Videó címem az lesz. Ezért ne R6 rankedezz éjfél és negyed kettő között, vagy hát fél kettő között. Ezért ne játsz az R6-tal éjfél után. Ja, ez jobb. Geci, ezt megvágom, utána még... Kíváncsi leszek, hány perces videó lesz ebből. Meg se vágod, csak kirakod. Faszom, jó az úgy. Hát bazd meg! Ezt sose értem, Geci, hogy a faszomba tudnak így lőni, bazd meg. Én sem. Jaj, véletlen rányomtam ezt a szart. Igen, és ilyenkor kéne fogni az ajtót. Erre fogjuk ketten. Gyere. Scan, scan, scan. Itt van balra. Befutott. Hihetetlen, Geci. Felszedtem a démoszt. Jó Persze. geci ez. Micsoda? Ilyen lila fasz van a...
Szobd már le magad! Ne. Azért megint nem csinál semmit. What? Fú, de sutyó egy gyerek ez, te köcsög. Fúj, de kibaszott egy undorító pös. Hogy nem köpött inkább anyá apádra, te köcsög. Fönt van az emel... Ki nem ennyi? Ki nem menj. Fent van az emeleten. Egy frost. Azt hogy csináltad? Hát ennek sok Így sem. értelme volt. Úgyis meghalok, mert mindegy. Ah. De miért? Mi? Geci! Hú, de seghülye ez a Miért? gyerek. Honnan a faszomból tudta ez a nyomorék agyhalott faszopó torlasz kutya, hogy itt jövök le? Nézd meg, Hát kancsa. az anyja a kurvám! Bazd meg. Hát... Hát ez... Szó szerint körbe vagyunk húgyozva, bazd meg. Védünk ma megint. Hozod akkor azt a faszt. Kit? Ha most már rakot hozom. Akkor hozom én. Hozzad a torn. Azt a torszfejű gecidet. Az izmos leszbikát. Azt. Aj, de recseg a szék, de jó. Jaj, bassza meg az Isten! De basszom ki a fogaidat. Tudod miért rosszak a nők? Na mi? Mert elveszik a pénzed és az önbecsülésed. Az kemény. És ezt te hagyod? Nem. Ne is. Mert én megbaszom az összes ilyet. Komoly vagy. Bazsi geci, félek tőled. Hoppi. Miért? Saját apától miért félsz? Milyen apád, te köcsög? Anya baszó. De ott hogy a faszomba haltál meg, ha szabad kérdezni? Kicsoda? Hogy te még élsz? Igen. Faszod? Aha. Hát bazd meg, rám küldi itt az összes flash-t ez a gyerek, gyere már ide. Azt se tudom, hol a faszomba vagy. Tessék, Hát? leszettem. Biztos? Hát kapott valaki egy fejest. Hát itt van, pingemen. A pingedem már nincs senki.
Aha, tényleg nincs. Most lőtt ide, geci. Hát már csak ketten vannak. Van egy Buck, meg egy Iana vagy mi a faszom az. A Buck az lyukon benézel, asztal mögött van. Az Iana meg valahol a másik oldalt, a pultnál. De! Léci, hozd le. Miért is hozta volna le ez a pancser geci, te? Édes Isten, miért vagyok összezárva ilyen csicskabal faszokkal? Most nézd meg, bazd meg. Egyetlen egy kurva győzelem kellett volna, érted? Egyetlen egy. Nézd meg, -16. Leszopoljátok a faszomat mindannyian. Ügyes köcsögök.